Megérkeztem a lakásba. Az ajtó, a plusz ajtó az ugyanúgy ott áll, ahol állt előtte is. Itt baromi sötét van, és szerintem le van kapcsolva a villanyóra, úgyhogy nem látok, majd ide visszatérek. Nem tudom, hol van a villanyóra, nem emlékszem. Ja, itt. Igen, le van kapcsolva. Na, akkor ezt fölnyomom. És akkor megkeressük a lámpát, hogy hol van. Ja, Istenem, de sötét van. Kívül? Kívül. Hát így se tudtam áramot csikarni, de zuhanytálca a helyén van, mosdó helyén van, WC kagyló helyén van. Akkor itt a kiürített konyha. Kiürített szoba. Egyébként kiderült, hogy a családsegítő szolgálat segített neki lakás